Hát, itt vagyok Máriahalmon, repülni sajnos nem tudunk, mert túl erős a szél, de azért megmutatom, hogy néz ki a hely. Ez most itt a hátoldala, mindjárt előre megyünk. És akkor itt haladunk előre, fölmegyünk itt a dombra, és már is meglátjuk a nagyon jó kis felszállóhelyet. Ez kis dombnak minősül, de hát én amikor először megláttam, akkor eléggé nagy dombnak hittem. Gyönyörű a táj. Sajnos egy kicsit erős a szél. Azt nem tudom, hogy egyáltalán hallani lehet-e majd valamit a hangomból a nagy szélsűvítésbe. Meg hogy ez a videó mennyire adja át. De azért ez elég meredek. Szép jókat lehet innen repülni. Lenne ott lehet látni, kupoláznak az emberek. Másra nagyon nem jó most az idő, túl erős. De nagyon bízunk benne, hogy délutánra jobb lesz. Akkor majd talán a repülésről is tudok némi videót csinálni. Engedély nélkül filmezzük az egyik oktatót, aki nagyszerű ernyőjét éppen bogozza kifele. Aztán még csinálok pár képet, sziasztok!